Csúgja meg! Fuck you! Hogy is mondták, ez zenei pizzáról származik? Jerry Rubero! Ladies and ladies! Hölgyek, urak! Most kell megállítanom egy pillanatra. Bocs, just minute, sok az ismerős, már csak egy családias légkörbe el kell, hogy mondjam. Hölgyek, urak, megszületett a döntés, nem volt egyszerű. Mármint a volumen bajnokság elődöntőjét illetőleg. Ma este, meg kell, hogy mondjam, nagyon-nagyon sokat vitatkoztunk. Volt, aki elszúrta a ma esti produkcióját, és volt, akitől többet vártunk. És úgy döntöttünk, hogy ellentétben azokkal a dolgokkal, amit eddig szavaztunk, hogy összképet alkottunk az elmúlt fellépések során a versenyzőkről, ma csak a mai produkciót értékeltük. Aki még azt szeretném elmondani, hogy a versenyzőket megkérném az eredményhirdetés után ne rohanjanak el, hanem fáradjanak át a pizzeriába egy pár szó erejéig. Na most, aki az elődöntőbe jutott, és biztosan ott lesz, pontosabban a döntőbe jutott, és biztosan ott lesz a záróbulin, Barta Dorian. Bogdán János. Páhi Roland. És nem utolsó sorban Piros Eszter. Hölgyek, urak, gratulálunk mindenkinek, a buli megy tovább. Megkérem Bosovszki urat, hogy zenéljen még nekünk, de egy pár szóra így jön át a pizzériába. A többieknek is gratulálunk, de ne csökkentjetek. Lesz még verseny, és még lesz sok fellépés lehetőségetek, ez már biztos.